Soltész István vagyok, transzplantáltak bowling szakedzője. Mindenkit sok szeretettel várok november 26-án itt a Föld Bowling Klubban. Gyere, tovább, idejöttél. Csak hallgatni akartam, hogy mit mond az edző. Szeretnék mindenkit elhívni a november 26-ai transzplantált ingyenes nyílt napra. Remélem, hogy mindenkinek lesz kedve eljönni. Bowlingozunk egy kicsit, jól érezzük magunkat, itt van a nagy csapat. Most jelenleg vagyunk egy jó hangulatú bowling edzésen. Mindenkit sok szeretettel várunk későbbiekben, és hajrá! Hajrá! Bandi, mesélj nekem kérlek szépen, hány éve bowlingozol? 16 éve. 16 éve? 16 éve, igen. És mennyire szereted a bowling sportot? Nagyon. Egy héten, eleinte egy héten 3-szor jártam. 2-szer edzésre, 1-szer versenyre. Ez éltető ember. És mit szeretsz a legjobban a bowlingban? Hát a csapatok, mivel csapatjáték, az összetartozás, ezt szeretem a legjobban menni. Jó van. Többszörös világbajnok vagy, ugye, ha jól tudom? Igen, kétszeres Európa bajnok. Merre jártál a világban? Hát jártam Tájföldön, Svédországban, Dél-Afrikában, Ausztráliában, Németországban, sok helyen, Szlovéniában. Akkor bejártad a világot? Bejártam a világot. És ez mind a bowlingnak köszönhető? Igen. Gratulálok! Így tovább! Köszönöm szépen! Hány évet te kézzel? Hány évet te kéztél? 10. De most már átnézz a bowlingra? Igen. 30 év teke után. 70 éves vagy. 70 éves vagy? Igen, és mikor abba hagytam a focit, akkor mentem el tekézni, vagyis kuglizni. Kuglizni, de a tekér? Aha. Utána elmentem tekézni, akkor már... És most már bowling? Voltam olyan 70 Bekerült. Ez a hanyadik edzésed a bowlingba? Második. És jól érzed magad? Jó. Jó a társaság? Jó. Szuper. Mindenki... Világbajnokokkal vagyok, soha az életben nem voltam még ennyi világbajnok. Főleg a Börhám. Úgy csillog a szemed, mint a gyereknek, aki ilyen édességet... Örülök neki, hogy jól érezed magad, és remélem, hogy... Társaság. Mióta bowlingozol? Mióta bowlingozol? Már 10 éve. 10 éve? 10 éve. És mit szeretsz a legjobban a bowlingban? Hát a csapatmunkát, meg maga a versenyeket nagyon szeretem. Társaság nagyon jó. Nagyon jól érzed szuper. magad? Nagyon szuper. Körbenéztél, hogy mennyien vagyunk? Ez rekord? Nagyon jó. És te is ott leszel november 26-án? Igen. Helyes. Szuper. Milyen nemzetközi sikereid vannak? Mesélj. Hát a Dublini. Még egyszer? Dublin. Igen. A harmadik bronz. Igen. Igen. Akkor volt a Krakói. Szabinával elhoztuk a aranyat, ugye? Párosba. Nem baj. Igen. Igen, Akkor Dublin, Krakó. Krakó, egyénibe ezüst. Igen. És hol voltál még? Külföldön? Milyen országokban? Meg Afrikában, Dél-Afrikában igen. voltál? Ott is egy ezüst, egy egyéni ezüst. Az igen. 6 éve. 6 éve bowlingozol? És hol jártál a világban? Mesélj nekem. Írország, Svédország, Afrika, Argentina, Lengyelország, meg Finnország, és mind a bowlingnak köszönhető. Igen. Akkor bejártad te is a világot, És még be is szeretnék. és még be is szeretnéd, így Várok akkor mész Malagába is, Spanyolországba, edzel rendszeresen, mellette dolgozol. De mit szeretsz a legjobban a bowlingban? Mesélj nekem. Nehéz. Hogy? Nehéz. Azt szereted? Hogy van kihívás? Van. De a csapatot szereted, hogy itt együtt vagytok? Jó van. És honnan jártok? Szolnokról? Vonatoztok rendszeresen? Nem baj. Meg busszal? Szolnokra is szoktunk járni. Szolnokra is szoktatok járni. Jó van. Így van. Így tovább, és köszönöm szépen. Nagyon egyszerű, nem úszod meg te se. Mióta bowlingozol, mesélj nekem. Hát kb. Egy hónapja kezdtem Hónapja, el. ez a harmadik edzés? Aha, igen. És mit szeretsz a bowlingban? Mit tetszett meg neked benne? Jó a csoport, jó társaság, jó hangulat. Mi a célod, mi a terved, mit szeretnél későbbiekben elérni? Hát az első az mindenképp az, hogy jól érezzem magam. Aztán ki tudja, bármi lehet. Budapesti lakos vagy, ugye? Pécelen, ugye? Igen. Pécelen laksz. Mennyit utazol nagyjából? Hát egy órát körülbelül. Jó van. Ja, a sulihoz közel van, úgyhogy Nagyon jó.
Mit sportolsz mellette még? Országúti kerékpározom. Mennyit szoktál tekerni? Hát most itt télen olyan 50 és 100 km között, nyáron azért van 100 fölött is bőven. És ez hetente hányszor? 2-3-szor legalább van időm. Na de akkor van időd a kicsit biciklizel, bowlingot is csinálod, és hogyha belelendülünk, akkor itt te nagy bajnok leszel, úgyhogy Remélem. hajrá! Mesélj nekem egy kicsit a bowlingról. Hány éve bowlingozol nagyjából? Egy éve bowlingozol. Szereted a bowlingot? Igen. Mit szeretsz a legjobban a bowlingban? Mesélj! Edzéseket és a versenyeket. Edzéseket és a versenyeket. Te még külföldön ugye nem voltál, de nagyon szeretnél gondolom menni. Magyar versenyeken azért sikeres eredményeket már értél le, ugye? Voltam harmadik Na. helyezett. Harmadik voltál? Na, jó van. Második helyezést is értem. És honnan jársz? Milyen messziről jársz? Mesélj nekem. 156 km. 156 km. És ezt hány óra alatt teszed meg? 2 óra? 2,5? 2 óra. 2 óra ide, 2 óra vissza. Ez igen. Hajrá, jó játékot, gyerünk, pacsi. Hol jártál a világon, mire bowling által? Mesélj valamit. Dél-Afrika, Igen? Krakow, Argentína, és most Finnország. És milyen eredményeid vannak? Első, második, első, második. Mit szeretsz a legjobban a bowlingban? Megmozgat, meg motivál, ha jól megy, pláne. Mennyit áldozol egy héten rá nagyjából? Hát olyan 2-3 órát, de 2-3 kettőt órát. inkább. Most megdobtad az egyéni rekordodat? Most igen, 236 fa. Akkor te is, ha mondhatjuk, akkor te is a bowling által azért sok mindent láttál az életben, bejártad a világot, tehát sok helyen jártál, ugye? Igen. Na, mit üzensz Egy pár a helyen. leendő bowlingosoknak? Lentő bowlingosoknak? Hát, hogy jól megmozgat, testileg is, szellemileg is. Igen? Fontos a kézi munka és Igen. a koncentráció. Igen? Úgyhogy ha ez jól megy, összejön, akkor megy a játék is. Jó van. Igen, lazulj le, most már ledobtad, leszetted. Azt mondd meg nekem, hogy hány éve bowlingozol? Nem tudom. Ne gondolkodj sokat, mondjad. 6-7. 6 Nyolc, hét. nem Bejártad tudom. te is a világot. Hát annyira nem, Dél-Afrikával kezdtem, az volt Igen? az első világjátékom. Röviden, tömören. Krakow az EB, Argentína világjáték és Finnország EB. Az igen. Mit akartam, miért szereted, mit szeretsz a bowlingban a legjobban? Minden. A társaságot, a bowlingozást, téged és általában Unblock minden. Unblock, így ahogy van. Jó van, köszönöm szépen, ez a lényeg. Imádom a bowlingot. Mit szeretsz a bowlingban, még azt mondd meg, kérlek Nem szépen. tudom. Megfogott és nem enged el. Jó. Mennyit áldozol? Megmozgat, nagyon abszolút hiányzik, ha már heti egyszer minimum nem vagyok. Jó a társaság, szeretek ide jönni, jó a hangulat, minden jó. És kell ez a mozgás, az a lényeg, hogy sokat mozogjunk. Sanyikám, csak annyit mondd meg, miért szereted a bowlingot? Mesélj. Először is a mozgásért. Igen. Másodszor meg abba hagytam a labdarúgást, és utána ezt teszem meg, ez is volt a legjobb. És mióta csinálod? Ezt körülbelül 10 éve. 10 éve, és rendszeresen sportolsz már? Rendszeresen sportolok, 14 éves korom óta, úgyhogy. Az igen. Mint versenysport. Az igen, az igen. Tekéztél is? Még mindig tekézem. Még mindig tekézel? tekézem is. Fociztál előtte? Fociztam 13 Bowlingozol? éve. Biciklizel? Biciklizek, minden. Ami És a bowling az meg... az meg úgy jött. Az a szerelem. Először csak tekéztem először, és akkor láttam, hogy a többiek járnak bowlingozni valahol, és akkor én is úgy gondoltam, hogy na én is kipróbálom. Jó van. És ez valahogy majdnem jobb, mint a tekéz. És te is már nemzetközileg nagyon híres lettél, mert hogy... Híres. Hát Milyen eredményed van? Helsinki-ben most szereztél egy volt egy ezüstérmem, meg egy bronz. ezüstérem és egy bronzérem. Krakóban volt egy két arany, meg egy ezüst. Az igen. Argentínában meg mind a három. Az igen. Egy arany, egy ezüst és egy bronz. Az igen. Tehát akkor itt is ebben a sportágban sok mindent el lehet érni. Bizony. Nagy akarásra és odafigyelésre. És semmi más nem létezik ilyenkor, csak a sport. És aranypárom. És csak a sport. Így van. Sport. Jó van.